Alakítsd át régi autódat egy legújabb generációs autóvá. Ez a Full HD képernyő régi autódat egy igazi kincsé varázsolja. Közvetlenül a képernyőről hallgathatod és választhatod ki a kedvenc zenéidet, és dönthetsz úgy, hogy csatlakoztatod az autó hangszóróihoz, vagy a beépített hangszórókon hallgatod. Emellett videókat és filmeket is nézhetsz. Beépített navigációs rendszerrel rendelkezik, és a csomagban található előső és hátsó kameráknak köszönhetően okos tükörként is használható. A telepítése nagyon egyszerű, a melléket tapadókoronggal bárhova elhelyezheti, vagy a visszapillantó tükör helyére is felszerelheti. Ezután csak csatlakoztatnia kell a tápkábelt a szivargyújtóhoz vagy egy USB porthoz. 70%-os kedvezmény csak éjfélig érvényes, és csak 22.990 forintért vásárolhatja meg. Kattintson a további információk gombra, hogy kihasználja a korlátozott idejű ajánlatot.